Mikor valaki becsomagol egy gorilla jelmezt, és erről nem szól senkinek, akkor mit kell csinálni? Meghekkelhető egy űrhajó. Persze, hogy meghekkelhető, nyilván. Valahogy ezt meg kell akadályozni. Na, a NASA erről adott ki még októberben egy ilyen útmutatót, amit aztán folyamatosan frissítenek, változtatnak. Erről beszélgetünk a Postmodernben. A quick word before the video. My AI assistant for those interested in space cybersecurity is available in the video description or comments. Galaxis biztonsági útikalauz a NASA-tól, írta a szerkesztőnk, és itt valójában Keleti Artúr következik, mert a NASA kiadta a Space Security Best Practices Guide első megközelítését. Ez egy ilyen kiberbiztonsági napló, vagy szabálygyűjtemény? Mi ez, Artúr? Hát persze, amit az ember elolvas egy rendes űrutazás előtt, tehát ez egy tisztességes biztonsági guide. Például az van benne leírva, hogy amikor valaki becsomagol egy gorilla jelmezt, és erről nem szól senkinek, akkor mit kell csinálni. Tehát, hogy azért... Hadbíróság. Hát nem tudom, de azért ezeknek megvannak a maga okai ezeknek a feladatoknak, vagy különböző előírásoknak, és azért ne felejtsétek el, hogy van nagyon sok probléma az űrutazásban a biztonsággal. Hát például nem nagyon elintézhető gyakran, hogy valaki oda menjen és megjavítson valamit, ugye? Vagy fölinstaláljon mondjuk egy frissítést valahova. De ugyanígy problémába ütközik az is, most így, ahogy Tücsi mesélt ezeket a történeteket, hirtelen beugrott az, hogy mondjuk a marsi expedíció ott leszáll, elkezdik ott felhúzni az építményeket, ott békésen kutatgatnak, majd egyszer csak kopognak a külső zsilipen, mindenki megijed, mert mindenki bent van, tehát nem lehet senki kint. Kinéznek, megérkezik egy űrhajós, bezsilipel, karantén, stb. És utána közli, hogy ő az auditor, és jött ellenőrizni, hogy minden rendben van az űrbázison. Tehát, hogy azért vannak ilyen kicsit ilyen abszurdabb elemei ennek a dolognak, és nyilvánvalóan van arra példa a világban ma, hogy megfelelő minőségben mondjuk az ipari rendszerekben például szenzoroknak és mindenféle rendszereknek a biztonságát hogyan lehet úgy garantálni, hogy az ember nem mindig tud oda menni, nem mindig tud lemenni több kilométerre a földbe, vagy a levegőbe, vagy egy olajfúró toronyra, vagy hasonlók. Valamikor a kapcsolat is problémás, szóval teljesen jogos az, hogy az eddigi sztenderdek mellé, amik már most is léteztek, létre kell hozni újakat is, amelyek befolyásolják azt, hogy hogyan lehet használni a kiberbiztonságnak a különböző elemeit az űrben. Várj egy picit, Artúr, mert pont ezt a másik perspektívát akartam felvillantani, hogy végül is az űrkutatás az nem egy új dolog. A Gagarin űrutazása 63 évvel ezelőtt volt. Tehát ezeknek az űrutazásoknak mindenképpen szükségszerű feltétele, hogy a biztonsággal foglalkozzanak a szakemberek. Most elárulom a hallgatóknak, hogy itt a rádióműsorunk is úgy indul el, hogy előtte egy checklistet veszünk végig, pont úgy, mint a repülőgépeken. Nyilván az űrkutatásban is ugyanígy van egy ilyen checklist, ami a biztonsági tényezőket veszi végig. Tehát akkor itt most miért kell itt egy ilyen összefoglaló? Na hát ez egy nagyon releváns kérdés, mert hogy igen, voltak már eddig is leírások, tehát nyilvánvalóan nem úgy készítették el a szoftvereit ezeknek az űrhajóknak, hogy srácok, van egy tök jó ötlet, valami startup, csináljunk szoftvert az űrhajóra, aztán majd meglátjuk, ott kipróbáljuk, hogy megye. Tehát nyilván nem ez történt, nagyon szigorú előírások voltak idáig, csak az a helyzet, hogy a hackerek közben nagyon innovatívak lettek, ugye a sötét oldala az internetnek, ugye a nem etikus hackerek, és ezért sajnos fejlett megoldásokkal most már körülbelül 12 különböző taktikai ilyen doménen vagy területen tudnak feltörni egy rendszert, terjedni, ott kihasználni a sérülékenységeit, tehát haladni kell a korral, és bizony egy olyan küldetésnél, ahol el lehet veszíteni a kapcsolatot mondjuk egy rendszerrel, vagy ahol nem lehet pótalkatrészekből végtelen mennyiséget fölvinni, vagy újra installálni mondjuk az operációs rendszerét valaminek, vagy mentésből visszaállni, ott nyilvánvalóan kell más megoldásokat is alkalmazni. Tehát, hogy ezért kellett egy ilyen, ha úgy tetszik, összemeppelés, összefűzése a jelenleg a Földön, ha úgy tetszik, ismert és használt protokolloknak. Például a MITRE-nek ilyen támadási mintázatai vannak, a NIST-nek, ugye az egy szabványügyi testület Amerikában, ezeknek vannak ajánlásai, és megpróbálták ezeket összeszőni a most létező különböző protokollokkal. Tehát szerintem egy komoly lépés annak az irányába, hogy amikor egy új expedíciót elindítanak, egy új missiont, akkor annak már megfelelő háttértámogatása legyen biztonsági szempontból is. Nem beszélve arról, hogy jönnek az újabb technológiák, tehát például a mesterséges intelligencia, az okozhat ilyen biztonsági veszélyt az űrkutatásban, szerinted?
Abszolút okozhat, egyre több rendszert fognak minél nagyobb automatizálásra rávenni, pontosabban megkérni a rendszereket, hogy figyeljenek oda a rendszer üzemeltetésekre, és nyilván ott nagyon fontos kérdés lesz az, hogy mennyi döntést merünk rábízni egy ilyen rendszerre, és annak a biztonsága egy különösen érdekes terület, pláne az űrben. Nekem az jutott az eszembe, hogy a NASA tisztségviselőit ismerve az első pont valószínűleg az lehet, hogy űrséta közben ne hagyjunk el laptopot és pendrive-ot. Megtörtént? Hát 2000 akárhányban jött ki egy jelentés, hogy az 4 év alatt valami 26 laptopot hagytak el, köztük egy olyat, amin a komplett ISS irányítási rendszerének a szoftvere rajta volt. Aha. Egyébként tudod mi a baj, Tücsi, hogy ezek mindig le vannak írva. Ennek ellenére megtörténik, de például volt már űrállomásra fölvitt vírus is. Tehát amit pendrive-on vittek föl, és akkor bedugták egy rendszerbe, és ott elkezdett terjedni, mert nyilván ott is számítógépek vannak. Tehát például ez a leírás, ez nagyon komolyan fókuszál arra, hogy az űrállomáson nagy rendelkezésre állásra és biztonsággal kell beazonosítani rendszereket. Autentikálni őket, autorizálni őket, hogy ő összekapcsolódhat-e mondjuk egy másik rendszerrel. Amikor azt mondtad az előbb, hogy úgyis leírták már ezeket, akkor ez az arra vonatkozik, hogy vigyázz, nehogy elhagyd a laptopodat? Ez hogy lehet leírni? Ez emberi hiba. Hát persze, hogy emberi hiba, de ettől még leírták. Hát ez az, amiket meg szoktak vizsgálni a űrruhába érkezett auditorok, akik bekopogtatnak a Marsbázisra, hogy megnézzék, hogy minden a leírtaknak megfelelően van. Csak attól még, hogy valamit leírsz, attól még egyáltalán nem biztos, hogy így is fognak cselekedni az emberek. Pontosan ezért kell egy összetett védelmi rendszert kialakítani, amiben van még egy óriási veszély is, csak így egy utolsó gondolat erről, hogy gondoljunk abba bele, hogy egy űrküldetésben például, amit leírnak ebben a leírásban, hogy nem mindenki kaphat mindenhez jogot, na rendben van, de mi van akkor, ha éppen annak az asztronautának kellene egy vészgombot megnyomnia, vagy beindítani egy hajtóműt, vagy lecsatlakoztatni valamit, vagy a levegőt megkeverni, vagy valami ilyesmi, és ahhoz neki nincsen joga, hogy akkor majd írjon kérvényt a főnökének, és azt majd megkapja egy nap múlva, hogy igen, van engedélyed, megnyomhatod a gombot. Szóval nem olyan egyszerű ez a helyzet szerintem. Egyébként nem is annyira rossz a helyzet, mint amilyennek én elsőre elképzeltem, már amikor a Tücsi azt mondta, hogy ne hagyjátok el a laptopotokat, és eddig 27 laptopot hagytak el, én azt képzeltem el, hogy ezeket az űrben hagyták el. És csak néhány másodperc múlva jöttem rá, hogy ti arról beszéltek, hogy ezeket a Földön hagyják el, és próbáltam elképzelni, hogy milyen körülmények között visz magával űrsétára valaki laptopot.